Na srácok, itt vagyunk a legutóbbi nyereményjáték győztesével, aki a Test Bundle-t nézte ki magának, úgyhogy azt el is küldjük szépen. Buy as gift. És el is küldöm. Remélhetőleg elment. És még egy 200, hogy szeretnél hozzá, mert ugye 2000-et nyertél. Hát nem tudom, nagyon nem is néztem semmit. Van ilyen Star Wars-os Mandalorianos mód például. 200-ért, ha gondolod. Ja, még jöhet, hogyha... Az menjen? Ja. Oké, és akkor durrantom azt is. Na, megérkeztek? Igen, meg is kaptam, kösz szépen. Szuper, felcsapod az kint? Ja, jó. Nem is Ja, kell persze. kérni, nem is kell kérni. Hát Igen. csináltam. Jó, Ja. nice. Kösz szépen. Jó van, hát akkor használd egészséggel. Srácok, hogyha ti is szeretnétek giftet kapni akár tőlem, akkor használjátok a Gemi Support Creator kódot az Item Shopban. Hogyha elérjük a 20 000 feliratkozót, lehet, hogy kaptok valami kis meglepetést, úgyhogy mindenféleképpen iratkozzatok fel, és írjátok be a Gemi kódot. Na csumi!